immáron 5. alkalommal kerül megszervezésre a Kanizsa Fest június 28-a és július 1-e között. Az egyre magasabb színvonalú eseménynek talán az idei évben a legszínesebb a zenei palettája. A négy nap alatt a zenei világ szerte ágazó stílusai jelennek meg. Szerdán a napon többek között fellép a fiatalok kedvence Gyomla és DJ Leonard, míg csütörtökön a rockzenéje lesz a főszerep, Arród együtt együttessel az élen. Ugyanezen a napon a retro zene is előtérbe kerül. Pete Junior és Fernando, valamint Sheila szórakoztatja majd egy kétórás koncerttel az idősebb generációt, de az est folyamán a 90-es évek és a 2000-es évek legjobb diszkós lágereit is hallhatják majd, és nem maradnak ki az exjus lágerek sem. Péntek este fellép a tavalyi évben is nagy sikert aratott Velhello, well de itt lesz még az Ocsó Mácsó együttes is, és a techno szerelmesei is bulizhatnak egy nagyot, amelyet öt techno DJ garantál. Szombati napon a hazai Luna együttes legközkedveltebb zenéjére bulizhatunk, de ugyanezen az estén zenél SM, k 26 és a Farkasok is, de lesz még UV Color Party Molnár Bével és George Juniorral, valamint Edo Denova is a pultba lép, és a hazai DJ-k is fergeteges bulikkal készülnek. A koncertek két színpadon zajlanak, így mindenki zabartalanul tombolhat kedvenc zene számaira. Fontos megemlíteni, hogy a szervezők az idei évben is megnyitják a Hungarikum utcát, és mint minden évben a Szabad Egyetem keretein belül előadásokat is hallhatnak az érdekeltek olyan témákkal, mint a Mi Fánterem a Diák Szövetség. Menni vagy Maradni vita előadáson vehetnek részt, de beszélgetést hallhatnak a Presszó online magazin és a Budapest Retour televíziós műsor alkotóival is. Az idei évben is csapatjátékokban lehet részt venni, így a lelátogatók nem csak ilyel, hanem nappal is bulizhatnak. Nagyon fontos megemlíteni, hogy a Kanizsa Fest az idei évben új helyen a vásártéren kerül megrendezésre. A napi egyeket szerdán és csütörtökön 500, míg pénteken és szombaton 600 dinárért tudják megvásárolni a helyszínen, a négy napos bérlethez pedig 2000 dináros áron juthatnak hozzá az érdeklődők.